Mindenható Isten, Te vagy az én kősziklám és menedékem, pajzsom a veszedelem idején. Hálát adok neked kegyelmedért és szeretetedért, amely soha nem fogy el. Ma alázatos szívvel jövök eléd, és kérem szent védelmedet. Őrizd meg minden gonoszságtól, láthatótól és láthatatlantól, a sötétség minden hatalmától, amely be akar hatolni az életembe. Vegyen körül erőd, mint tüzes fal, és védelmezze elmémet, testemet és lelkemet. Úr Jézus Krisztus, Te legyőzted a halált és az ördögöt, és véreddel megtisztítottál engem. Taníts meg szilárdan megállni a hitben, amikor a kísértések elérnek. A Te szent lelked adjon nekem bölcsességet és megkülönböztetést, hogy ne tévesszen meg az ellenség hazugsága, aki a világosság angyalának tetteti magát. Tölts meg azzal a békével, amely minden értelmet felülmúl, és adj erőt, hogy a jót válasszam, még akkor is, ha gyenge vagyok. Mennyei Atyám, borítsd be családomat, otthonomat és utamat mennyei oltalmaddal. Küldd el angyalaidat, hogy körülöttem álljanak, és semmiféle gonosz ne érhessen el. Szabadíts meg a félelemtől, a kétségbeeséstől és a bűnös vágyaktól. Vezess, hogy a Te igéd világosságában járjak, és minden lépésem szeretetből, hitből és reménységből fakadjon, amely tőled jön. Köszönöm neked, Uram, hűségedet és ígéreteidet, amelyek soha nem változnak. Te vagy az én pásztorom, és veled semmitől sem félek. Rejts el engem szárnyaid árnyékában, míg a vihar elvonul. Egész életemet a Te kezedbe teszem, mert Te vagy az én megváltóm, királyom és Istenem. Jézus Krisztus nevében, ámen.